Szép jó napot, Novák Ferenc vagyok, és az állatbántalmazó, illetve az állatokkal jól bánó gyerekekről fogunk beszélgetni, illetve én fogok erről beszélni, remélem, hogy érdekes lesz önök számára. Az első találkozása a gyereknek az állatokkal az igen korán megtörténik, és nagyon fontos az eleje, de ugye ez nem az iskolákban zajlik, hanem ez otthon, hogy a szülő hogyan kommunikál az állatokról, hogyan kezeli ő maga otthon az állatokat, illetve amikor a gyerek találkozik először velük, és ezek néha háziállatok, néha pedig nem, tehát mondjuk egy pókot nem neveznénk annak. Tehát, hogy akkor a szülő hogyan kezeli ezt a helyzetet, hogyha a gyerek megijed, akkor arra hogyan reagál, hogyha a gyerek mondjuk agresszívan lépne fel, mert védekezni akar, akkor arra hogyan reagál. Tehát nagyon az elején kezdődik, de nem feltétlenül az iskolákban dől el a dolog, hanem sokkal korábban. Nyilván az iskolák keretében sokat tudunk hozzátenni ahhoz, hogy ez a dolog javuljon. Hát romlani nem szokott az iskolák miatt. A legelső dolgok között van még az is, hogy a szülő hogyan mesél, hogyan beszél állatokról. A gyerekeknek néha létrehoznak félelmeket idő előtt, hogy úgy mondjam, az állatokkal kapcsolatban, mert elkezdenek a gyereknek meséket mondani. És a mesék tartalma az nagyon gyakran állatos eleinte. Igen gyakran olyan állatokat, ahhoz, hogy izgalmas legyen a mese, ahhoz olyan állatokat említenek meg, amelyeket aztán félelmetes színben tüntetnek fel. Ilyen például a farkas, néha a róka, bár a rókát ugye a ravassággal azonosítják, de mondjuk a farkas az kifejezetten a másik oldalon van, vagy félelmetesnek ábrázolnak kígyót, akármilyen más állatot, akkor a gyerekek már a meséken keresztül tulajdonképpen orientálódnak az állatok és a velük kapcsolatos veszélyek között. Igazából nem lenne szüksége a gyerekeknek arra, hogy a veszélyeket túlhangsúlyozzák, de sajnos nagyon sok mesénk, egyébként jó mesék, de nagyon sok mesénk negatív irányból néz állatokra. Ezt nyilván a szülő tudja ellensúlyozni, és majd mindjárt lesz is róla pár szó, hogy hogyan. Azután persze, hogyha mondjuk 3 éves korban elkezdenek neki mesélni, azért nem, hát korábban is mesélhetnek, de akkor igazából csak nagyon egyszerű életképekről érdemes, tehát nem bonyolult dolgokról, de hát ez az előadás nem a mesékről szól, úgyhogy ebben nem megyünk bele. De 3 éves kortól már egész jól megértik a gyerekek a történeteket, és ekkoriban, hogyha állatokról mondunk olyan dolgokat, hogy az egyik mesében hát egy negatív figura, és valamilyen hát érzelmileg egy veszélyhelyzetet teremt a történet maga, akkor ki kell hangsúlyozni, hogy ez mese, és hogy a valóságban ezek az állatok hogyan élnek a saját körülményeik között. Akkor tudjuk ellensúlyozni azt, hogy hát a mesében lehet negatív, de a valóságban minden állatnak van valamilyen élettere, van valamilyen elvárása ahhoz, hogy a környezetben ő túl tudjon élni. Igazából a túlélés szót jó hangsúlyozni a gyerekek számára. Tehát, hogyha ezt megtesszük, akkor nem alakul ki egy olyan kép, hogy az állatok azok eleve veszélyesek, vagy van olyan állat, ami veszélyes, végül is minden állat a helyét találja meg, a helyét keresi, és a kicsinyei fenntartására törekszik, vagy a kicsinyei felnevelésére törekszik. Egyébként a kicsinyeken keresztül lehet nagyon jól pozitív irányba alakítani a képet, még olyan állatokról is, amelyek egyébként talán nem olyan pozitívak, vagy az emberi szem számára valakinek visszataszító lenne. Hát ugye egy rókával kapcsolatban könnyebb pozitív képet kialakítani, sok gyereknek a pók az már, de hát nem csak a gyereknek, felnőtteknek is az egy nehezebb műfaj. De itt most nem fogunk állatokon végigmenni, csak ezt a két kategóriát itt felhoztam. Hát nézzük meg az agresszió szót magát, nem mintha nem tudná mindenki, hogy mi az agresszió, bár azért azt vetítsük előre, hogy az agresszió szónak van nem negatív jelentése is, és mi itt teljesen a negatív oldalról beszélünk, de hogy ha például testnevelő tanárok nézik ezt a műsort, akkor jó, ha megemlítjük, hogy teljesen jól tudják, hogy az agresszió szónak van pozitív jelentési tartalma, és ez... Hát ez az agilitás, ez a kitartó harc egy küzdelemben, nemes küzdelemben azért, hogy egy célt, egy győzelmet elérjen valaki. A,
De hát mi itt nem ebben az irányban megyünk, hanem nézzük meg az agresszió szót, különösen azért, mert nagyon sok szülő ideje előtt fölveti a kérdést, hogy vajon nem agresszíve az ő gyereke, és pedagógusok is meg szokták tőlem kérdezni, hogy de hát hány éves kortól mondhatjuk egy gyerekre, hogy agresszív. És én nagyon meglepődöm, már jó pár év alatt nem lepődöm meg, de azért elég furcsa, hogy nagyon sok szülő akár már 14-15 hónaposan agresszívnak minősíti a gyerekét, vagy hát két évesen pedig kiváltképp nagyon sokan. És ez tulajdonképpen lehetetlenség, de mindjárt nézzük meg, hogy miért. Aztán visszatérünk majd az állatok vonalára, csak az agresszió szóról. Itt tehát ez egy szándékosan romboló viselkedés, remélem itt majd be tudjuk vágni az ilyasónak az ideillő képét, hogy ez egy szándékosan romboló viselkedés, amelynek célja testi, lelki vagy anyagi kár előidézése. Benne van, hogy szándékosan romboló. A gyerek két éves korában sem jutott még el odáig, hogy ő ezt szándékosan csinálja. Lehet, hogy valamit meg akar szerezni a homokozó lapátját a szomszéd gyereknek, lehet, hogy valamit oda csap, de ezeknek a reakcióknak a védelmi oldala az erős, nem pedig a támadó oldala. És tulajdonképpen ahhoz, hogy agresszívnek lehessen nevezni egy gyereket, ahhoz, hát persze ezen most sokat fogunk még menni, vagy több pontot végigveszünk, de ez nem egy és nem két éves korban következik be, és ekkoriban nem lehet azt mondani, hogy ő szándékosan rombolja más tulajdonát, vagy szándékosan okoz kárt valakinek, hiszen még ő maga még mindig abban a fázisban van, hogy elválasztja saját magát a fizikai tértől, és elválasztja magát más gyerekektől, más felnőttektől. A legelején számára a lába és a kiságyban lévő baba az ugyanúgy egy tárgy, és ez neki egy idő, amire rájön, hogy ezt is tudom mozgatni, azt is, csak éppen a különbség az, hogy az nem mozog magától, és nem hozzám tartozik. Tehát nagyon sok mindennek még le kell zajlani ahhoz, hogy a gyerek szétválassza magát a külvilágtól, először testileg, aztán szellemileg, és utána rájöjjön, hogy valaki más, valaki pedig én vagyok, és ezután jön még a birtoklás fogalmának a kialakulása, és ebbe sem megyünk most nagyon bele, de amikor a birtoklás fogalma még nem alakult ki, akkor a más valaki tárgyának szándékos elvétele az nem állt elő. Tehát tulajdonképpen ezért mondhatjuk, hogy amikor elveszi más valakinek a kislapátját, ő nem tudja, hogy az más valakinek a kislapátja, miközben egy felnőtt számára pedig teljesen nyilvánvaló. Ezt az alapozást muszáj voltam ide tenni az elejére, hogy az agresszív gyerek fogalmát egy kicsit plasztikusabban kezeljük. Na, nézzük egy kicsit az előadásunk témáját már, vagy ennek az irányát vegyük. Az emberekkel és állatokkal való agresszivitásban vannak közös dolgok és vannak különböző dolgok. Az, hogyha egy gyerek állatokkal agresszív, ugye hát ez csak azért könnyebb neki, mert onnan nem kap, hogy mondjam, személyes visszakérdezést, hogy de ez hogyan, vagy hogyan van ez rendben, hogyan nincs rendben. Tehát tulajdonképpen az állatok kommunikációjának szűkössége lehetővé teszi a gyereknek, hogy azt gondolja, hogy abban az irányban talán többet megengedhet magának. De egyébként az agresszió háttere az akár állatok, akár emberek, akár tárgyak ellen irányul, az a lelki háttere az nagyon-nagyon hasonló. Tehát legalábbis az előadásunk témáját illetően nem érdemes szétválasztani. Hát költői kérdés, hogy mit kellene kezdeni egy agresszív gyerekkel, hogy érdemes-e megmenteni, vagy meg kell menteni. Mivel az előadásom pedagógusoknak szól és szülőknek is szól, ezért azt tudom mondani, hogy de ha nem így lenne, akkor is csak akkor lehet, hogy szétbontanám ezt a témát több részre, de nyilvánvaló, hogy az agresszív gyerek megmentésre szorul. Nem azt mondtam, hogy őt kell sajnálni, másokat pedig nem, csak azt mondom, hogy őt azért is érdemes megmenteni túl az emberiességen, ami minden más ember irányában jár tőlünk nekik, de azon túl azért nagyon fontos, mert hogyha egy agresszív gyereket megmentünk, tehát letérítjük arról a pályáról, ez egy nagyon negatív irány, ahová ő már, tehát ahová ő megy, hogyha erről sikerül letérítenünk, vagy visszahozni egy helyes irányba, ahol nem az agresszió vezéli az életének nagy részét, azzal nagyon sok szelíd gyereket megmentünk, hiszen ők amúgy áldozatává válnának ennek a gyereknek.
Mi a nehézség? Tehát miért nehéz megmenteni valakit, aki már jellemzően agresszív? Mondjuk, hogy eljutott 6 éves korára, vagy akár 5 éves korára oda, hogy megtanulja, hogy agresszióval sikert ér el. Pont ez a kihívás benne, hogy az a tapasztalata, hogy így győz. Hogyha ha egy gyerek megtanulja, hogy agresszióval győz, agresszió nélkül pedig nem győz, akkor az olyan erős túlélési tapasztalat lesz számára, hogy ez vezérlő fonallá válik az életében. Egyszerűen luxus lesz számára, hogyha nem agresszív. Úgy fogja gondolni, hogy ha nem vagyok agresszív, megtapasztaltam, hogy mindig veszítek. Ha agresszív vagyok, megtapasztaltam, hogy többnyire győzök. És ez vezérli majd az életét. Egyébként akár, tehát ez a fajta gondolkodásmód, ez egy osztályteremben is megtalálható. Ha puskázik, akkor mindig győz, ha nem puskázik, akkor általában egyest kap, kettest kap. És akkor az lesz a döntése, hogy puskázással sikeresebb volt, akkor puskázni fog. De most ennek nyilván nincsen feltétlenül köze egymáshoz az agresszív gyereknek, meg a puskázásnak. Legfeljebb annyi, hogy a győzelmi tapasztalata valakinek, tehát mikor sikeres, vagy a sikerességi tapasztalat, az befolyásolni fogja, hogy milyen irányba vigye a saját személyiségét. Ez nem feltétlenül tudatos, de meg fog történni. Tehát az agresszív gyerekkel az a problémánk, hogy az az erős tapasztalata van, hogy így győz. Mi az agresszív viselkedés célja? Az előzőekből egyébként következik, győzni bármi áron, akárki kárára is. Tehát tulajdonképpen akárki és akármi kárára is. Ez azért fontos azoknak, akik egyébként nem agresszív alapállásban élnek az életben, mert ezt nem tudják feltétlenül elképzelni egy agresszív gyerekről, hogy neki ez a célja. És hogyha nem ismerjük ezt a fajta hozzáállását, akkor azt gondolhatnánk, hogy elég vele megbeszélni dolgokat, és akkor az már helyére is kerül. Hát akár 6-12 éven keresztül lehet győzködni egy agresszív gyereket, és nem feltétlenül fog ettől megváltozni, többnyire nem fog, nem is ez a megoldás, de még nem menjünk ennyire előre. Ami látszik, hogy teljességgel figyelmen kívül hagyja mások érdekeit, vagy más élőlények, tárgyak, akár ugye emberek, állatok, mások érdekeit, gyakorlatilag olyan, mint akiből hiányzik az empátia. Ez nem csak olyan, mintha, hanem valójában nem is épült föl az empátiája, egyáltalán nem törődik ezzel a dologgal. Innen jön, hogy az empátiára nevelés nagyon kicsiny kortól igen fontos annak érdekében, hogy ez ne történjen valakivel. De nézzünk, még az empátiára visszatérünk, de nézzünk ide, hogy mi az, amit nem tud az agresszív gyerek. Két dolgot nem tud. Tisztességesen győzni és méltósággal veszíteni. És látszólag ez két apróság. De ez végigkíséri majd az ő viselkedését. Hogyha akár pedagógus valaki, akár szülő ránéz a gyerekére, és ezt a kettőt tapasztalja nála, akkor tudhatja, hogy rossz irány. A gyerekére itt nyilván pedagógusnál egy osztályban lévő gyereket is érthetünk. Ezt a dolgot egyébként 3 évesen lehet már felépíteni. 3 éves, tehát hamarabb kezdődik. Az empátiára nevelés, az hamarabb kezdődik. De a tisztességesen győzni és méltósággal veszíteni, ez körülbelül 3 éves kortól tudatosan nagyon jól alakítható, kicsit van akinél kicsit korábban, a társasjátékok által. Körülbelül 3 éves kor az, ahol a társasjátékozás már könnyű, 2,5 éves kor az már az alsó határ, és csak nagyon kevés olyan játék van, amit lehet játszani. És Ha úgy társas játékoznának a szülők a gyerekekkel, hogy bevezetnének mindig egy plusz szabályt, teljesen mindegy, mi a társas játékozás szabálya, azt nyilván kell tudni, vagy meg kell tanulni, de egy plusz szabályt, hogy a társas játék végén mindig megtapsikolják, ez 3 éves korban, mindig megtapsikolják azt, aki győz, akkor a gyerek megtanulja, hogy elismerjük a másik győzelmét. És néha a testvér fog győzni, néha ő, de így kialakul egy olyan helyzet, hogy a gyerek megtanul tisztességesen győzni és méltósággal veszíteni. Nyilván a tisztességes győzelemhez szükséges, hogy betartsa a szabályokat. De nem szeretnék ebbe az irányba nagyon sokáig elkalandozni. Térjünk vissza az agresszió eredményéhez. Oda vezet sajnos, hogy ha rendszeresen agresszív egy gyerek, akkor el fogja veszíteni az önbecsülését. Amikor az önbecsülés elveszett,
akkor már tulajdonképpen a gyerek úgy gondolhatja, hogy ő eleve rossz, és úgy gondolja, hogy mindent megtehet, hiszen amúgy is azt mondják rá, hogy rossz, inkább rá is szolgál arra, amit róla mondanak. Hát, hogyha azt mondták, hogy rossz vagyok, akkor meg mindent megteszünk érte, hogy ezt be is bizonyítsuk. Tehát a gyereknek lesz egy ilyenfajta gondolkodásmódja. Ezért egyébként ez kulcselem az agresszív gyerek megmentésében, vagy ahhoz is kulcselem, hogy a gyerek ne váljon agresszívvé. A kulcselem az, hogy segítsünk neki felépíteni az önbecsülését, hogyha egy agresszív gyereknek már lerombolódott önbecsülése, akkor azt pedig segítsünk neki felépíteni. Ez mindenképpen célokon és cselekvéseken alapul. Tehát az, hogy valakinek legyen önbecsülése, ez nem kivagyiság, tehát nem egy magamutogató, a háttérben semmilyen cselekvéssel nem, vagy sikerrel nem rendelkező vonal, hanem az önbecsüléshez valódi tettek tartoznak, amelyeket sikeresen véghez vittek. Van egy rakás hiányzó tényező, amit megtalálunk egy agresszív gyerek hátterében. Mindegy, hogy állatokat bántalmaz, vagy embereket bántalmaz, de ezeket jellemzően, hát ez egy felsorolás, amit nem fogunk teljesen végigmenni, de pár dolgot szeretnék kiemelni ebből. Azt, hogy a szülők oldalán, vagy a környezet oldalán, tehát család, rokon, mennyire gondoskodnak a gyerekről, ez igen fontos. Hogyha ez hiányzik, ez a gondoskodás, akkor a gyereknek nincsenek fogózkodói, nincsenek mintái, és könnyebben sodródik egy agresszív irányba. Van a gyermekkörnyezet, tehát a gyermekkörnyezet viselkedése. Hogyha egy olyan környezetben van a gyerek, ahol a minták negatívak, a jellemzően engedik az agresszivitást, akkor a gyerek úgy gondolja, hogy ez számára is megengedett, és ezt ő is követni fogja. A családban nagyon sok múlik, a családon nagyon sok múlik. A szabályok hiánya elsődlegesen megfigyelhető nagyon sok családban manapság. Azt nem mondom, hogy a szabályokért nem dolgálják meg a gyerekeket, bár manapság inkább a megengedő irány a gyakoribb, hogy a gyereknek mindent lehet. A másik irány pedig az sem helyes egyébként. A másik irány pedig az, hogy olyan szabályokért dolgálják meg a gyereket, amely szabályokat nem tisztáztak a családban. Nem túl bonyolult felállítani szabályokat egy családban, és tisztázni a gyerekkel, hogy az miért értelmes az a szabály. Ez a harmadik hiány egyébként, hogy nem ismertetik a szabályokat a gyerekkel, és nem ismeri emiatt a szabályokat a gyerek. Ha a gyerek érteni, hogy az a szabály miért értelmes, miért hasznos, nem csak a szülők számára, hanem az ő számára is, akkor sokkal jobban be tudná tartani. Általában azért nem tudják betartani a szabályokat, mert nem léteznek, nem ismerik, és nem értik, hogy az miért fontos, hogyan segíti a túlélését a gyereknek, a családnak. Nyilván túlélésen itt most nem egy dzsungelt értünk, bár az állatokkal kapcsolatban lehetne párhuzamot fölhozni. A agresszív gyerek hátterében még megtalálható, hogy nincsenek értelmes és jó célok. Jellemző, hogy egy agresszív gyerek emiatt nem is cselekszik jó irányokban. És hát a legvége, de ezt már említettem, hogy tisztességes győzelmek és jól viselt vereségek hiánya. Egyébként a sport szintén alkalmas erre, hogy tisztességesen győzni és méltósággal veszíteni, tehát ennek a felépítésére. Csak 3 éves korban a testi adottságok közötti különbségek olyan nagyok tudnak lenni, hogy ott nem javaslom, hogy erre a célra használjuk a sportot. Ott a társasjáték dominál, az iskolás korban már kiválóan, és különösen közösségi helyzetekben, mint például egy iskola, vagy akár óvoda, kiválóan alkalmas a sport arra, hogy szintén felépítse ezt a kettős képességet, hogy jól tűrjék a vereséget, és tisztességesen akarjanak győzni. Mi az, amit helyre kell állítani egy gyereknél, hogyha agresszív? Hát leginkább az önbecsülését, mert hogyha azt nem állítjuk helyre, akkor annak a helyére a kivagyiság kerül, a háttér nélküli vagy alapok nélküli büszkeség, de ezt nem nevezném valódi büszkeségnek. Hogyha az önbecsülést helyreállítjuk, akkor, illetve hát ahhoz, hogy helyreállítsuk az önbecsülést, ahhoz körülbelül ezen a vonalon kell haladni, ami látszik a dián, hogy kell, hogy célokkal rendelkezzen a gyerek, kell cselekednie a célok irányában, hát utána a vereségeket el kell viselnie, és tisztességes győzelmek irányában kell haladnia.
A dicséret, hát mondanom se kell, hogy milyen fontos. A dicséretben egyedül egy hibát szoktak elkövetni, ezt szülők és pedagógusok oldalán is látom, annak az aránytalanságát. Hogyha, tehát a gyerekek nem buták. Ha aránytalanul túldicsérjük őket, az is hiba, és ha alulbecsüljük a dicséretnek a fontosságát, akkor az is nehézséget okoz egy gyereknek. Hogyha úgy érezzük, hogy nem jövünk ki egy korosztállyal, néha láttam ilyen felnőtteket, hogy bizonyos korosztállyal kijönnek, más korosztállyal nem, akkor érdemes megkérdezgetni ezt az egyet gyerekektől, hogy te mire vagy büszke. Vagy ebben a dologban mire vagy büszke, egy dolgozatában, egy rajzában, bármi ilyesmiben. És hogyha megtudjuk, hogy mire büszke, akkor jobban fogjuk érteni az adott korosztályt. Nagyon érdekes, hogy tehát hiába olvasunk annyit arról, hogy mit tud egy 6 éves gyerek, mit tud egy 10 éves, egy 14 éves, nem lesz olyan reális, plasztikus képünk egy-egy korosztályról, mintha azt kérdezzük meg, hogy mire büszke ő, vagy mire lenne büszke, ha egyébként jelenleg nincs ok a büszkeségre. Ez sokkal jobban eligazít minket, mint a tankönyvek, az ide vonatkozó tankönyvek száraz kategóriái, hogy mit képes egy gyerek, mit kell már tudni egy gyereknek, és még nagyon sok minden lelki oldalát ennek az egésznek. A visszaút eszközeiről szeretnék még pár szót mondani, az, hogy ha megszüntetjük az együttműködés akadályait, tehát a gyerekek közötti és a felnőttek közötti együttműködés akadályait, az segít minket azon a vonalon, hogy az agresszív gyereket visszajutassuk egy nem agresszív irányba. A környezeti okokat nyilván valamelyest ki kell zárni, tehát egy olyan gyerek, akit rendszeresen bántalmaznak valamelyik környezetben, akár otthon, vagy akár egy nevelő otthonban, hogyha ez rendszeresen történik, akkor igazából minden, amit felépítenénk estvérig, az leromlik reggelig. Tehát az agresszív környezetből ki kell hozni valahogy egy olyan gyereket, akit szeretnénk megmenteni, mert ha minden nap az a tapasztalat, hogy az agresszív győz, akkor minden, amit mi teszünk, az le fog romlani. Az empátia kialakítása igen fontos lenne, és több irányban. Hát erről hagyd mondjak egy pár szót. Az empátiáról láttam már olyan könyvet, ami azt írta, hogy 5 éves korban érdemes elkezdeni. Ez a vége a dolognak. Tehát csak azért mondom ezt a szélsőséges dolgot, amit ott olvastam, hogy ez gyakorlatilag teljes félreértés a dolognak. A gyerek empátiáját nagyon hamar kezdjük ott, amikor azt mondja anya, hogy ne húzd a hajamat kicsim, mert fáj nekem. Vagy amikor elkezdi az első lépéseit a gyerek, ne lépj arra a csigára a gyermekem, mert fáj neki. Ugye ez lehet, hogy 1 éves korában történik. Azután még nagyon sok ilyen történik, de folyamatosan érzékeltetni kell a gyerekkel, hogy minden, amit ő tesz a környezete iránt, az hat a környezetére, és azt a környezete valahogyan viseli, vagy nem viseli jól. Az állatok irányába egyébként van egy nagyon könnyű gyógymód, hogy így mondjam, hogy hogyan lehet helyrehozni, hogyha egy gyerek rendszeresen bántja az állatokat. Nyilván jobb nem eljutni vele ide, és ezt nagyon egyszerűen a gondoskodás vonalán, az állatokról való gondoskodás vonalán egész kicsiny kortól el lehet jutni oda, hogy így simogasd meg. Még a növényekkel is ugyanez a helyzet, hogy egy kicsi ugye nem tudja még koordinálni úgy az ujjait, lehet, hogy 1 évesen megtépkedi otthon a szobanövényt. De ha tanítgatjuk rá, hogy a növény annak körül, hogyha így sem ígatjuk, akkor nagyon hamar megtanulja. Ezt akár 2 hét alatt megtanulja egy kicsi, és akkor tudja, hogy nem tépi a levelét, hanem csak simogatjuk, hogy jó legyen neki. És az állatokkal kapcsolatban viszont a helyrehozás vonala az úgy néz ki, hogy megtanítjuk őt segíteni az állatnak. Ott kell lenni a szülőnek nagyon közel, mert az állatok néha tesznek olyan mozdulatot, amit egy gyerek nem bír értelmezni. És igyekezni kell az elején távol tartani az állatot a gyerektől, mert lehet, hogy a gyerek csak védekező mechanizmusból indította el azt a vonalát, ahol eljutott oda, hogy inkább már bántja az állatokat. De ha megtanítjuk őt gondoskodni az állatról, tehát megtanítjuk őt arra, hogyan lehet hasznos egy állat számára, akkor ő nem fogja bántani az állatot, mert büszke lehet magára. Ez megint az állatok, megint az önbecsülés kerül elő. Ha ő tud segíteni egy állatnak, képes hasznára lenni, akkor növeli a saját önbecsülését az állatvilág irányában, ugyanígy a növényekkel is egyébként. Ezért, hogyha megmutatjuk neki, hogy így told elé az ételt az állatnak, akkor az már egy lépés. Ezt egy másfél évessel meg lehet csinálni, vagy egy 2 évessel meg lehet csinálni.
És mondom, figyelnünk, nekünk kell figyelnünk arra, hogy az állat ne tegyen egy hirtelen mozdulatot a gyerek felé, mert azzal viszont a félelmet erősíti, a félelmekre pedig agresszióval reagálhat, ami persze abban az esetben, még mondom, 2 éves korban nem feltétlenül agresszió, hanem egy túlélési, gyors túlélési mechanika. Tehát megtanítani arra, hogy hogyan etesse, hogyan gondozza esetleg már később a bundáját, hogy olyan házi állatról van szó, nyilván nagyon sokféle van, és én most nem fogok belemenni, hogy mennyire kell másképp bánni egy hörcsöggel vagy egy macskával, de az a lényeg, hogy a segítő szándékát, ha ki tudja fejezni az állatvilág irányában, akkor nagyon közel kerül hozzá. Tulajdonképpen úgy is mondhatjuk, hogy megnő a szeretete, megnő az affinitása az állatvilág irányában. Aki felé a gyereknek van affinitása, van szeretete, azt kevésbé fogja bántani, vagy nem fogja bántani. Nagyon, nagyon egyszerűen ennyi a helyrehozásnak a vonala. Nyilván azért erről most lehetne hosszabban, de nincs egy második előadásnyi időn, ezért ennek a résznek mondjuk itt tartom a végét. És befejezésül annyit szeretnék mondani, hogy az agresszív gyerekekre nagyon könnyen ráraknak manapság, hát korábban is nagyon, nagyon könnyen ráraknak egy plecsnit, vagy egy címkét, hogy ő agresszív és kész. Én azt javaslom, hogy fedezzük föl az agresszív gyerekben azt, hogy ő is egy ugyanolyan emberi lény, mint mi, valahol a vágány másik irányba ment. És hogyha ezt a pontot megtaláljuk, hol ment másik irányba, akkor ezen keresztül is el tudjuk érni, hogy ő megszüntesse az agresszív indítatását. Amikor ez megszűnik, akkor tulajdonképpen minden lebomlott, minden helyreállítható. A jó hírem a következő. Bár az agresszív irányt a gyerek mutathatja már akár 3 éve, 6 éve, vagy ha egy tinédzserről beszélünk, akár 10 éves múltja lehet abban, hogy hogyan kell másokat lenyomni és ilyen módon győzni mások fölött, és ez az állatokon ugyanígy történik nála. De hogyha ha ez akár 10 éve így történik, vagy 3 éve, vagy akár mennyi ideje, a jó hír az, hogy tulajdonképpen hónapok alatt rendbe hozható. Most erre már nincsen lehetőségem, hogy ilyen technikákról számoljak be, iskolai előadásaimban szoktam erről beszélni. De körülbelül 2 hét és 3 hónap az az időtartam, ami alatt egy agresszív gyereket meg lehet menteni. És ez nevetségesen kevés idő ahhoz képest, mint ahány évig ő még rombolhatná mások életét és a sajátját is. Köszönöm szépen a figyelmüket, ennyi volt.